Sanyi! Jaj! Ez megdöglött! Legalább a bőr is lenyúzhatnám. Jaj, miért csinálod ezt velem? Mi van, bátya, kifogyott a benzin? Szép öcsi, van nekem gyertyát? Vennétek egy Dunákat? A bakterháznál van, figyeljetek el, rámünk a bakterhoz. Hányszor kértelek, javulj meg, fiam, bendegúzd, mert előbb-utóbb elvisz az örte. Hiszen javulnék én, anyám. Nem megy, az könnyen fog helyek. Indul a Bakter House. Ha letörne a nyelved, ha azt mondanád nekem, tésasz, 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 tésasz. Fekete sáros utca, itt lakik a Varga Pista, Varga Pista, Varga Zima, mind a kettő ebenguba, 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 kuba, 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 kuba. Van a Szabó Bakter! Varga Pista, Varga Pista, Sanyi! Sanyi! Varga Pista, Varga Pista, Sanyi! Sanyi! Varga Pista, Varga Pista, Sanyi! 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 Nyalja alá, vérhólyagot, azt nyalja alá. Jó van. Nyaljuk alatt. Ide nézem! Felvétel! Szeretik a tikométát! Újra! Szeretik a tikométát! Még egyszer! Szeretik a tikométát! Ketten szeretünk mi egyát!